Hallod, megeszed a gecimet? Mindenki tudja, hogy miért hívnak Jedinek. Laka. A szemteles a rappem, UG-nak néznek. 4 éve foglalt minden kurva péntek. Mit gondolsz, mikor lesz neked fellépésed? Kiveszed a szopásból, úgyis a részek, disznó, szipákos köcsög, amiből etetlek azt a tányért köpöd. Döcög a szekér, röhög meg köhög az összes csávó, aki fénybe kilökött. Ne lökött a haverod meg cinkes. Az összes gácsit meg kajakra gírhes. Elhiszed azt is, hogy szeretik a rappet, hogy hallgatnak téged. Honnan szedted? A piac leosztva, a faszon megnyalják. Az egyik megeszi a másik szarját. A gecimet szállítom nektek kétekre. A diszkóban rázzátok ki a pétekre. Kamu rap szárok, megeszik a gecimet. PNC-hez csajok, megeszik a gecimet. Testvérek kamura, megeszik a gecimet. Nőmájer gangsterek, megeszik a gecimet. Kápszeres barmok, megeszik a gecimet. Politikus hattyúk, megeszik a gecimet. Internet trollok, megeszik a gecimet. Értetlen berebek, megeszik a gecimet. Sok a kibaszott gyerek, aki hobbiból rappel. Sok a kibaszott kamu, aki a sziszi gangster. Telefonra vesztek, aztán leadják a yardon. Elvitetik magukat, ja azt hitted, hogy pardon. Nem én vagyok az, akik köröztek, te kis köcsög. Fegyverekkel járkálsz, én meg madarakat lövök. Megesed a gecimet, te alá van. Ja, meghallt a Balázs? Balázs a vérszék.